Már az ezredforduló előtt óta hagyomány, hogy találkozót rendeznek Tolnán, olyan korábban Tolnán és Mösön élő emberek számára, akik életük bizonyos szakaszát itt töltötték, azonban útjuk másfelé vitte őket. 98-ban tulajdonképpen egy testületi határozata megerősítettük azt, hogy szeretnénk, hogyha Tolna városában ez a rendezvény minden évben megrendezésre kerülne, hogy vissza tudjuk hívni azokat, akik elmentek ugyan Tolnáról, tehát életvitelszerűen nem itt laknak, de a szívük még visszahúzza őket, és ezért minden évben, tehát a város napján meghívjuk őket, szeretettel várjuk. Nagyon nagy beszélgetések vannak ilyenkor, igazi tolnai halászlé ebéddel, tehát én azt hiszem, hogy akik eljönnek, azok egy kicsit ízelítőt kapnak az itt eltöltött gyermekéveikből, vagy talán még felnőtt éveikből is. 9 és 10 óra között van a regisztráció, utána kiállítás, tehát helytörténeti kiállítás van túl a magházban, azt nézik meg, aztán majd az ünnepi testületi ülést követően köszöntjük az elszármazottakat, egy vers is íródott erre az alkalomra, illetve azt levetítjük régi tolnai képeslapokat, majd halászlé ebéd következik a Bajcsi étteremben, 3 órától pedig Rúl Gizellának a kiállítását nézhetik meg azok, akik kíváncsiak rá, és ezt követően mindenki bekapcsolódhat a városi, a Tolnaváros ugye programjaiba, illetve hát nagyon sokan ugye temetőbe mennek rokonokhoz, akiknek még van itt élő rokona. Nem szabad elfelejteni a múltunkat, gyökereinket. Az ilyen találkozók is ezt szolgálják. Bármilyen csatornán folytatható ez az úgymond találkozás, meg ugye itt van már ez a modern technika, hogy a Facebookon keresztül is például volt egy csoport, és itt nagyon sok mindent meg tudunk osztani egymással. Ők is kíváncsiak arra a fejlődésre, ami egy-egy év között ugye eltelt, tehát nem szabad a gyökereket elfelejteni, és ezt ezért tartjuk nagyon fontosnak. Berta Zoltán úgy fogalmazott, rendkívül büszkék azokra, akik Tolna hírnevét öregbítették szerte az országban. Néhány példát említsek, Müller Cecília, tiszti orvos, COVID idején nyújtott igen-igen kemény munkája szolgálta az egész országunkat, nem véletlenül kapott Tolnavárosért kitüntető díjat abban az évben, de említhetném Tóth János operatőrt is, Kossuth díjas operatőrt, városunk egyedüli Kossuth díjasát, aki operatőrként olyan technikákat alkalmazott, amit mind a mai napig a filmgyártásban, a szakmában használnak, és örömmel mondom, bár hát nyilván szomorú a tény, hogy János már nem lehet közöttünk, de mint egy hónappal ezelőtt Hanvai egy része hazatért Tolnára. Hazatért, ezzel is ezt szeretném kifejezni, hogy mindig is szeretettel várjuk haza azokat, akik itt születtek, itt nőttek föl, és mindig is igyekszünk bemutatni nekik a települést, hogy amik nem voltak itthon, addig hogyan tudtuk tovább gyarapítani elődeink, őseinknek a hagyatékát, hozományát. Úgyhogy bízom benne, hogy a jövőben is mindig hazatalálnak, mindig együtt ünnepelhetünk Tolna város napján. Zengőné Séfer Emma büszke tolnai származására mindig boldogan tér vissza. Hát én tudom, azt mondhatnám, hogy Szekszárdon születtem, de ennek semmi jelentősége nincs, mert az én időmben mindenki Szekszárdon született, de én echte tolnai vagyok. Tehát a szüleim, a nagyszüleim, a dédszüleim, ők mind tolnaiak, és én is az vagyok, annak hallom magam. Tulajdonképpen azt mondhatom, hogy 75-ig, 76-ig Tolnán éltem. Tehát itt tanultam, itt végeztem az általános iskolát, aztán itt dolgoztam, és akkor utána a férjhez menés kapcsán kerültem el Tolnáról. Tolnáról egészen Pécsig vezetett az út. Azt mondhatom, hogy az is szép, mert mint fiatal, aztán anyaként, aztán ott is dolgoztam, tehát ott is bekapcsolódtam, de maradtak itteni szálak, de azt mondhatom, az édesanyám itt maradt, a nővérem családja, és hát amikor csak tehettük, akkor hát fogtuk a gyerekeket, csupsz be a kocsiba, jöttünk egy jó halászlére, na természetesen, ezt nem lehetett kihagyni, úgyhogy elég gyakran jártunk ide. Aztán ezek, édesanyám halálával ezek a kapcsolódási pontok, a kapcsolódás megmaradt, csak a sűrűségek kicsit ritkult. Például ma elcsodálkoztam, hogy itt, hát ez gyönyörű környezet. És rácsodálkoztam, hogy ja, itt ez van, ott az a sportpálya, uszoda, Jézusom, hát ez valami csoda. Lampák Gyula Tolnát elhagyva számos helyet megjárt, nem csak országhatáron belül. Tolnán jártam, általános iskolába, gimnáziumba, és az apám hentes volt.
Tolnán a gimnáziummal szembe, ahol jelenleg a Penny Market van, ott neki az üzlete, hentes üzlete volt. És hát ő neki ott egy nagy hibája, kulák lett. Minden meg az következett, hogy mindent elvettek tőle. Külföldön sokat jártam, mert én jól beszélek németül, és majdnem egy évig voltam Pakisztánban, Karacsiban, Kínában, Egyiptom, mindenfelé jártam világ. Jó éreztem magam. Barátaihoz rendszeresen visszalátogat, csak úgy, mint még meg annyi egykori tolnai és mezsi.